Sziasztok! Sziasztok, gyerekek! Sziasztok! Alexa, hol van a magas sarkud? Ott hagytam éppen. Értem. És a műköröm? Lerágtam tegnap. Tiszta ideg vagyok, te nem vagy ideges? Nekem itt a Yeti körmem, nyugodtan fedezhető. Nézzétek meg, 17 000 forintos Pamela ruhába kell végigvonulni az út. Pecó, AK-26-tal a hátadon, tök jó. Nem ki mintában, nem gondolja. De kell minden környújtál. Na lássátok, nézőitek! De semmi buzulás. Ezt nem tudom nektek garantálni, na kinézem belőletek. Felvonulás van, gyerekek, bolti riadó. Gyere, Várjatok, Pecó. Pecó. Hát erre is nézzetek. Sziasztok. Sziasztok. Beszéljetek valami. Jóság van. Elcsúszott a cici, meg minden. Megnézhet, mutassam a cicimet? Itt is itt van. Mert fognak irigykedni. Jaj, nagyon jó csúcsotek van, gyerekek. Nekem Ó, csak hát ha jó. lesz a fekete bimbó, meg ilyenek, de nem foglalkozni. Ja. Törik a nyakam. Na, Petra, nyugi, menjünk keresztúrba is. Úgy fogtok engem máma nyalni, mint kódus a konzervet. Lássátok, Muki, tesóma. Legjobb szőrös lábak. Golyó kincsing, nem gond. Nyolcszor leszel a pofomban, amiket a rossz baj betegséget hoznak. Verte meg a gyász. Az Na. EKT egyfőlegyenyeset mutatna. Jaj, ami nagyon nehéz vagy. Bele kéne rakjam. Á, gyerekek. Nem bírom. Kéke, utasd! Tartsad már most egy kicsit. De csak oda. Azok, jaja! Told be a kerelő! Hülyéskedésből! Hát itt nincsen senki, igaza van. Nagyon szexiek vagytok, gyerekek, de Mukival nem bírtok. Nem vagy, te büdös kötő. Én szoktam, hogy megtudom a bokámat. Ne. Amira? Jó. Azok a csim, azok a kaják ott alul, bazd meg. Verte meg a Rivotril ezeket a kujákat, hogy itt játsszák a fejüket. Nézd. Aha. Nem jó. Verte meg Hát szóval mondjam már valamit. Sziasztok! Mit mondja? Hogy mondjam? Csúszik elfele ez a mell. Új szilikon. Még olyan csinos. Bemutatom az új asszonyomat, a Mukit. Sziasztok! A rúzsot leszokottátok a szátokról a csokival. Tényleg. Valaki verje már rá, igen. Kis fejbe van. Jó, az a kocsi ember! Húzodjatok le, mert ha nem akartok szőrögmókos király lenni. Nézzetek! Kocsi, menj már róla! Gyerekek, a komfortba bementek. Jaja! Kurva, dobd el magadat, drágám! Be kell menni megint a kocsmába, Reni! Megint pofátlankodjunk. Hát ebben mi van? 5 néző! Sziasztok! Sziasztok! Melegszik fel Jön a... a fuvaros! Melegszik fel! Rebeka meg autót szumizza! Hát Rebeka autót szumizza, mi van veled? Csoppoljuk le őket! Fuvarért szopunk! Sziasztok, fiúk! Szobában, mert be van lényírtózva. Jó van! Szia, drágám! Pedig senkit nem érdekel, nem? Menjünk a kodba, nem? Ott jó nők vannak. Várjatok ma, hogy tegyem a babakocsit. Jó van. Ja, de papa. Petszót olyan lassan mész ember. Vonalás, ennek a lánynak álljatok meg és mondjatok egy szerelmet. Valljatok szerelmet, mondom. Állj meg, babám! Mert kinyalak úgy, hogy beszal, bahudozok. Te meg lassítsál, bazd, mert nem akarsz.
Hát, Juli nézi. Hogy nézzük. De ne izé, nem Fordítsak ide? Ki nézi? Juli. Ja. Ott van, Nándi bácsi is nézi. Nándi bácsi, ezek mennek itt! Meg a zsíros kenyér! Na, ez van. Gyere, pakukám! Fejlek már kezem fogva. Papóhoz is be kéne nézni. Rád mászik az öreg feláll a pad. Mentem el a Lemesre. Anika úr. Azt a Lemesé. Lemesre az Amar. Anika még eme. Anika én meg. Gyertek le! Az mindig rosszul Hogy van. gyűjjünk be nekik, te gyerek! Na, gyerek! Na, dőlök a torna. Ránk húzta volna a kormány! Biztos tényleg lehetett valami, ja? A tudó. Ilyen csinos nőkkel én még nem találkoztam meg csellő. Nem is fogsz? Na, látod te? Lenéznek minket! Buki, hol vagy? Itt van Muki testvérem, a mellét hagyja el. Alex, pörögjél már! Csontok, kopognak. Hogy hívnak? Izabella? Izabella, pörögjél már, hogy lássuk. Azt szeretnénye. Ott jön Norbi. Ja, azt szeretnénye, mind a meleg csinálja. Aha. Hát így bebuzult tettesen. Hát lénye bebuzult tettesen, komolyan. Hú, de meleg. Mi nem vagyunk buzik. Mi csak homokosok vagyunk, meg pedofilok. Pillangó megkedvel. Na mi a helyzet, gyerekek? Ó, még a pillangó ide Nagyon száll. hasonlít a lányádra, Ale. Olyan, mint valami villangó. Nem Itt áll a kap. csinos. Na, mondjátok meg, momók a kettő. Fetszó. Engem se. Jó, állítsd már le, mert már megy egyszer.